Hölgyeim és uraim, a kék sarokba érkezik a szlovák tiktoker, a humor nagyágyúja. Ladies and gentlemen, making his way to the blue corner, the Slovakian jester, the outrageous TikToker, Samuel Yeseter! Them crazy, we gonna chase those crazy bullets out of town. Chase those crazy bullets out of town. A high and I build the cabin. Hölgyeim és uraim, fogadják kitörő tapssal a piros sarokba érkező, megállíthatatlan magyar színészt, a 2023-as Starbox nehézsúlyú bajnokát. Ladies and gentlemen, please welcome to the red corner, the unstoppable actor, the 2023 Starbox Hungarian heavyweight champion, Brass Bence! Shots for your team and leader. I'm not gonna witness this side to vacate the walls, get sweet just like a Ribena. Yo, listen, you hear that? Killers in the jungle. Killers in the jungle. Killers in the jungle. Yo, listen, you hear that? Killers in the jungle. Killers in the jungle. Killers in the jungle. Hölgyeim és uraim, a Nemzetközi Celebbox Liga első férfi negyedöntője a nehéz súly kategóriában. Ladies and gentlemen, this is the International Celebrity Boxing League first men's quarterfinal in the heavyweight division. Első versenyzőnk a kék sarokban, a 29 éves, 199 cm magas a mérlegelésen, 109,7 kg súlyú szlovák versenyző. Fighting out of the blue corner, at 29 years of age, he stands 199 centimeters tall and weighed in at 109.7 kilograms, representing Slovakia, Samuel Yeseter! És az ellenfele a piros sarokban, a 33 éves, 192 cm magas, a mérlegelésen, 106,76 kg súlyú magyar versenyző. And his opponent, fighting out of the red corner, at 33 years of age, he stands 192 centimeters tall and weighed in at 106.76 kilograms, representing Hungary, Brass Bence! És a mérkőzés vezetőbírója and your referee in charge, Gábris Bulcsó! You know everything. Protect yourself at all times, so pay my comments at all times. Touch the gloves, good luck. Nem fogunk unatkozni. Nem bizony, nem bizony. Brass Bencének ne feledjük, azért 3 nagyon komoly mérkőzése volt tavaly. A Starboxon mind a 3-at idő előtt befejezte, hogy a Szegedi Fecsót, K. Kevint is kiütött, a Szegedi Fecsónak órát törte, aztán a döntőben Árpa Attilát győzte le. De ez most úgy érzem, hogy egy picivel nehezebb lesz. Nem csak a magasságkülönbség, hanem amit eddig láttunk a szlovák srácból, árnyékolás közben, iskolázás közben nem egy olyan rossz bunyós. Nem, hatalmas darab, amit tegnap igen lehetett látni a sajtóedzésen, hogy egészen lazán is tudott
tudott ütni a végén, nagyon meghúzgált az ütéseket, de Bence is nagyon kemény. Egy biztos, hogy most egy nálánál jóval nagyobb. Hoppá, legalább 3 ütést láttam mélyen, de nem vagyok benne biztos, 6 hogy jól centivel láttam. magasabb és hosszabb is a keze a szlováknak. itt Okosan az kell elején, boxolnia igen, Bencének, itt az elején okosan. nagyon figyelni kell Bencének. Mert Zártan okosan. szép találatok, és nagyon jó volt a felütés is Ne Bencétől. kövesse el azt a hibát, mint például Töröcsik Dani tette Torgelle Sanyi ellen. Nem baj, egy Nem kicsit tudta elmúlt. kivárni az idejét. Ó, de kemény Gyönyörű volt találat Bence. jobb kézzel. Nagyon lent van Kéne egyébként. dolgozni az előlévő kézzel is. Ó, most kemény volt az a Nem állunk felütés. meg, nem szabad megállni a kötélnél. Nagyon nyugodt a szlovák, és len van a keze, nem fél. Ez volt az nehéz. igazi óriások csatája most a ringben. Fönn a kéz. Igen, ez jó lett volna, mert leesett a keze. Hopp, most Bence bekapott egy nagyobb ütést. Hát lassan lefolyt ez a menet, eddig szerencsére nagy pofont nem kapott Bence, de még nem tudja a saját bunyóját hozni. Tudod, Nem ezt láttuk tőle tavaly. Itt egyetlen egy ütés bőven. Jaj, De ilyen szép gyönyörű volt. találat volt ez! Nagyon szép volt, mondjuk nem, úgy tűnik, hogy nem ment át egyébként a szlovákon. Borzalmasan Nem, bírja a igen. nagy Schallert. Kicsit fejelt most Rajs Bence. Figyelni kell, kezet fönt kell tartani. Szép volt a testütés. Jó az, hogyha leviszi a fedezéket, testütésekkel szépen le lehet azt vinni, aztán utána majd felhúzni egy egyenest. Nem jó bunyós a szlovák, csak nagyon kellemetlen, hosszú a keze, magas. Most nagyon talál. de nagyon. Úgy, de nagyon. Bajban van. Ajajajajajajaj. Meg Nagyon is volt átment ütve. rajta. Igen. Le kéne ültetni. Jó van, behozták a széket. Ez a csapot. Nagyon. Nek hangja is volt. Remélem, hogy nem sérült meg az arca Bencének, mert ide a fülhallgatón keresztül is lehetett hallani a Néz ki jól az hatalmas... orra. Bepirosodott rendesen. Igen, Ó, ez egy nagyon komoly, rövid horog volt. figyelni kell, nagyon-nagyon zártan kell a következő menetben boxolni, és Szorítanak természetesen Brass Bencének, de kell is, mert ez a menet ez nem biztos, hogy az övé volt. egyébként voltak nagyon szép találatai Bencének, de Igen, ez volt az az igen, ütés. itt a végén ez hatalmas volt ez a találata, és tényleg, mintha a Trója című film első jelenetéből vették volna ki a Igen, és a Achilleus ellenfelét, egy olyan... Jeseter, a szlovák srác nagyon nyugodtan áll itt pont előttünk. Most nagyon vigyázni kell, hogy ebben a menetben még inkább menjen el a alibibe ez a menet, de nem szabad még egy nagy ütést beszednie Bencének. Inkább a védekezésre kell most a hangsúlyt tenni. Jól dolgozik a... Oj, de Gyönyörű szép volt! igen. Nagyon Még szép egy. volt, de utána Visszakapja vissza kell sajnos, zárni. Igen. Nagyon szép volt ez is. Nem kell egyszerűen, belemenni az adok-kapokba. Egyszerűen, mintha semmi, meg sem igen, érzi a igen, szlovák ezeket igen. az óriási bombákat, amitől valószínűleg már a korábbi ellenfelek feküdtek. És erre vigyázni kell, hogy nem marad benn Bence, ezt majd Igen, valahogy az ütés után úgy kéne visszatérni, hogy ne kapja vissza azt az ütést. 1-4-2-nél nem szabad többet ütni Bencének szerintem. Egyet visszazárni, elmozogni. Ezt kellene most csinálni. Ne várja meg a nagy ütést, inkább forogjon le. Ez abszolút nem baj, hogy lefogja most. Izgalmas meccs. Ez Break után hátra kell lépni. jók a testütések, csak utána föl kell húzni a csapottat fejre, és utána... Úristen, ez még ez a jobb kéz. Úgy de jó volt, csak közben nagyon vigyázni az Igen, a ellentámadásra. Street Fighter módjára küzd a szlovák. Megáll szépen, lecövekel és dobálja az ütéseket. De nagyon nem mozdul el középről. Gyere el onnan, igen, el kell jönni. Szép volt a testtalálat megint Bencétől. Óriási erővel. Ahogy te is jósoltad, ez nem biztos, hogy végigmegy. Itt akkora pofonok vannak, lassan leketyeg a második menet, de minden ütésben benne van a veszély. Nem szabad előre rohanni, Bence. Főleg nem. Szép. Ez nem szép volt rossz találat. menet.
Ezt én odaadtam Bencének. Izzadsz? Izzad a tenyerem, megmondom Tegyél őszintén, rá hogy mondást. Könnyebb, nem? Könnyebb egyébként ezt a meccset megvívni, mint nézni. szerintem nem unatkoznak a nézők, az biztos, mert hogy minden egyes Nem pillanatban nagyon. benne van a lehetősége, hogy bármelyik oldalon Ez a kivált dráma. kép. Ez a dráma. Igen. Nagyon szép találatai voltak a Bencének, mint például ez is a lassításban. De ugye még a tavalyi Starboxban a magyar sztárok ellen, és ebben még beleértettük Árpa Attilát is, azért volt könnyebb dolga, mert ott ők nem voltak ennyire, nem csak a magasságkülönbség, hanem nem voltak ennyire passzív ellenállók. Itt bármit csinál, meg sem mozdul az ellenfél. Tehát ott azért K. Kevin nagyon hamar lecsücsült attól a felütéstől, vagy amikor nekiugrott Szegedi Fecsó, akkor gyakorlatilag könnyű préda volt. Itt most nehéz eltalálni a szlovákot. Mint egy korintoszi oszlop, csak ez az oszlop, ez megállás nélkül ellentámadás. Hát és még üt is, igen, hogy beakadtak ezt a szegény. Jó, most jön a Irány, szlovák, el meg kéne kell menni, el próbálni kell onnan irányt menni. váltani, elmenni, nem megállni, Bence, nem megállni. Vagy lezárni kettős fedezékbe, és akkor visszaszólni, amikor nem üt. Az szerencsére nagyon szépen vette ki magát Bence ezzel az óriási jobb bomba elől. Nehéz meccs. De véleményem szerint az előző menet az megvolt. Az első lehet, hogy nem. Igen. De Gyönyörű ide szép volt találat, megint. utána még egy ballon és egy jobb bal. Jó lehet az. Ez az, mindig vissza kell zárni támadás után. Kis fogásban mennek. Szerencsére körülményesen indít a szlovák. Sokat vár. Itt hát nem szabad elbambulni Bencének. Nem, Egy nem. pillanatra sem. És nem látom fáradni a szlovákot. Nem. Nem fárad. Sőt, még csak Ó, de magához szép volt. képest. Szép volt a találat. Gyönyörű találat volt, de nézd meg, semmi baja. Semmi. Ugyanúgy megy előre, mint egy tank. Gyerünk úgy, ilyenkor, igen, jó lenne kifordulni, de hát nyilván az egy... Amikor ilyen közel vannak egymáshoz, akkor olyan nagy ütést már nem tud egyikőjük sem végrehajtani, de a távol ütéseitől kell tartani, a távolról indított ütéseitől kell tartani, az elől kell valahogy úgy mozogni, hogy Igen. az aktivitása Igen. megmaradjon Brass Bencének. Jó az a szép volt. testütés. Igen, szép találat volt. Szeretem azokat az ütéseket, ami nem csak látszik, hanem hallatszik is. Igen, a Bencinek ilyenkor abszolút kell, nem baj, ha lefogja. Nem bizony. Abszolút nem baj, ha lefogja. Nincs azzal semmi baj. Gyere be középre szépen, nem maradj ott a kötél mellett. 10 másodperc van hátra, jóval leketyeg ez a menet, és ez véleményem szerint ez Bence menete volt. Igen, igen, én is úgy láttam. Ez is és az előző is. Szépen le lehet ülni, és már csak egyetlen egy menet van hátra. Arra még azért szükség van, arra az utolsó menetre. Itt ül előttünk a szlovák óriás, megkockáztatom, hogy ez a nadrágja nekünk hosszú gatyának is megfelel. Nagyon Egy kisebb nagy, súlyúnak egészen igen, biztos. igen. A súlyban nem annyival nehezebb, összesen 3-4 kilóval nehezebb, mint Brass Bence, de a magasságkülönbség az lényegesen Igen, több. 199 cm, de érdekes, hogy még annál is nagyobbnak látszik. Óriási, masszív, robosztus ember. Nyilván Bence is egy nagyon nagy darab ember egyébként, nyilvánvalóan, de Mi itt most... férfiak tudjuk, hogy a 6 centi az nem olyan hosszú, de karhosszúságban azért igen. Igen, igen. És nem, nézd meg, teljesen friss. Nézd, a tekintete tökéletesen koncentrál az edzőre. Szerencsére Bence is nagyon jó állapotban van. Nagyon megijedtem ott az elején, de egyelőre úgy tűnik, hogy minden rendben van. 2 perc van hátra, és Brass Bence eddig jól teljesít. Ráhajt. Első menet kivételével a második, harmadikban nagyrészt az történt, amit ő akart. Nem baj, nem baj, nem baj. Vigyázni kell ezekkel a nagy ütéseken, nem véletlen Hát ez azért érzik a... mélyütés, hát folyamatosan mélyet üt. Hát a bíróval ellentétes oldal. Ide szép volt be! Neked nagyon vigyázni kell, le kell Igen. fogni, úgy ez az Nem tudom, miből van a feje kőből. a szlováknak. Érzi ő is, hogy mennie kell. És megy is. Most egy picit fáradtnak. Ajaj, Ne fordulj most ki, bekapott Bence. egy nagy ütés Bence. Elcsúsznak most ezek a jobb csapatok a szlovák. Közben nézem, hogy mennyi van még hátra. Egy picit több, Még mint egy nagyon perc. sok idő van, Bence még lenne egy a fej, perc. fent a kéz.
Ez egy dulakodós negyedik menet, de kit érdekel, hogyha a végeredmény nekünk kedvez. Fenn a kézben, Igen, testfej. az elején jó volt ez a bal test, jobb fej, ez most nem jönnek ezek a jobb csapottak Bencétől. Most szép volt a bal fejre, csak ez kevés ahhoz, hogy megállítsa. Ha így maradnak tőlem akár éjfélig is, azzal sincs semmi baj. Igen, ne hagyja, hogy messziről ott azt a... Fél perc. De a szlovák srác pedig lökött. Bence, gyere el oldalra, el kell táncolni, ki Nagyon kell jönni. elfáradt most már Bence, de most már csak 20 másodperc van hátra, nem baj, hogyha fogja. De micsoda találat! Igen, a pontos szép találatok ebben a menetben is azt kell, hogy mondjam, És hogy megint Bencétől, visszalépettek balkéz jobb felütéssel. Nagyon szép, Bence! Ezt most már ki kell bírni. Szerintem 10 másodpercen belül vagyunk. Vége! És vége van. Vége! Véleményem szerint Brass Bencének sikerült Brass Bencének. Óriási küzdelem De volt. nagyon nehéz ellenfél volt. Jaj, de nagyon nehéz ellenfél Lehet, volt. hogy egy előrehozott döntőt láttunk. Szinte. Ugye nem láttuk még a többieket Igen. a Celeb Ligában, de nehéz meccse volt, az egész biztos. Nehezebb, mint a tavalyi Starboxon, bármelyik ellenfele, megkockáztatom, de nem azért, mert olyan jó bunyós lett volna ez a szlovák, hanem mert olyan kellemetlen bunyós volt. A hosszú kezeivel, azzal, hogy minden pofont gyakorlatilag örömmel lekezelt, tehát gyakorlatilag én nem láttam rajta, most itt a legvégén sem lehet látni, pedig sok nagy ütést kapott Brass Bencétől, és semmi Frissen baja. sétál. Igen. Kezdjük Lehet, hogy a mondjuk- pinkódját már elfelejtette, de így most így külsőre nem látszik, hogy bármi baja lenne. Ember Márk és Varga Ádám és itt szurkolt Brass Bencének. Na mit szóltok ehhez a mérkőzéshez? Fú, én azt gondolom, hogy a Bence nyert. Tehát én ebben szinte biztos vagyok. Én láttam azt az utat, amin ő keresztül ment, és nagyon remélem, hogy az ő kezét emelik magasba. Nagyon jó barátom, és nagyon szurkoltunk neki, és megérdemeli, hogy győzzön. Nem nyerhet más ma este, csak Bence. Nagyon szép volt! Nagyon szép volt! Na nézzük meg, hogy ki nyerte ezt a meccset. Még számolják a pontozó lapokat. Az biztos, hogy szoros mérkőzés Igen, volt. igen, azzal igen, együtt. igen. Az első menet Általában a szoros mérkőzéseknél van az, hogy 5-ször át kell számolni, mert amikor 40-30-et, akkor egyértelmű, beírod és már adod is oda a ringspeakernek, de ilyenkor, amikor még egyszer át kell nézni a pontozó lapokat, még egyszer meg kell nézni, hogy jól adták-e össze, még egyszer meg kell nézni, hogy mind a háromnál abban a rubrikában az szerepel, az általában a szoros meccs. Azt nyilatkozta a szlovák celeb, hogy az egyik edzés azt mondtam az edzőmnek, mester, én nem boxoló vagyok, hanem egy horgász. Erő azt felelte, rendben, de egy éjszakára harcossá kell válnod. Hát ez azt hiszem, hogy sikerült. Ismerünk olyan horgászt, lásd Erdei Zsolt, aki egészen kiváló harcos volt. Jogos. Egyik versenyző sem lehet biztos. Ja, beállították Gábris Bulcsot és a két versenyzőt, akkor Hölgyeim és uraim! A mérkőzés eredménye a pontozó lapok alapján 38-38, 37-39, 38-38. Így a mérkőzés eredménye többségi döntetlen. Ebben az esetben a bíróknak meg kell jelölniük, hogy melyik versenyzőt juttatják tovább. Ladies and gentlemen, we go to the judges' scorecards for a decision. They have scored this bout 38-38, 37-39, and 38-38, declaring this bout a majority draw. In this case, the judges must decide which fighter progresses to the semi-finals. Így, a bírók végleges döntése alapján a mérkőzés győztese, based on the judges' final decision, your winner is Brass Bence! döntetlen lett, többségi döntetlen, tehát egy bírónál nyert ugyan valamelyik, de a másik kettőnél 38-38.